Basztok! Indulj a matchmaking, a kibaszott, ami... Bocsánat. Veszélyes hinatával. De meg egy defa skinnel, aki teló játszik, mert nincs pénz gépre. Majd belerakok valami... Majd belerakok valami izét, valami reklámot a videóba, az milliómos leszek. Aha. Ja. Rocky Mantisli. Nem, vegyetek normális bicikli gyerekek, a biciklista. Én is leülök, nézd. John. What the hell? Veszélyes hinata, az csak így ül, aztán ez történik. Jaj, bocs, véletlenül. Nekem ilyen nem van, ez az legveszélyesebb dance. Bár veszélyes hinatából hozok egy rondá fajtát. Tessék, még szebb vagyok. Remélem tetszik. I am a sexy spider. Bocs. Na, indul még ma a matchmaking, mert 10 percesnek kell lenni a videónak. Hát nekünk 20 perc egy videó. Megvágom. Meg fogom vágni a videót. Kivágod az elejéből ezt. Mondjuk akkor kellett volna elindítani, amikor elindul a game. Nem, most fel tudod. Megvágom még a videót. Belefogom azt, hogy... Adálom. Amúgy a pickaxe most azért defa a pickaxe, mert ez egy jó pickaxe. Jól néz ki. Én szeretem. Szeretem a defa pickaxe-et. Oda rakom a nevedhez a képernyő felvételemet. Ma mégis így is jó, úgy kibasztam balra. Mert ez nem látszik a videóban, de van nekem, mert a Samsungos-tek figyeltek. A Samsungotok. Ja, nem a videó, nem a nézőknek, csak Apple-je van. Fúj, Apple-je! Na, Szoki. Szoki. Au. Egyértelműen Brutal Beach is utazik, miért is. Ugrok szerintem a gitárra. Hoftu! Várjál, Hoftu! Hogyan ugor jót a Fortnite-ban Nitrodóba? Level 1000. Na. Igen? Szeretlek. Mi van? Na, ezt kiklippeljuk, aztán felrakjuk Facebookra. Na mindegy. Facebookra. Hát Facebookra! Meg TikTokra. Tudod, ezek van az a típus öregek veszekednek ezért. Hogy kell megnyitni ezt a Facebookot? Hogy itt kell megnyitni, várja. Nem tudom a gitárt kiszedni, hallod? A béna vagy azért. Hát, nem tudtam amúgy. Belopszod a gitárt? Bevertem a fejemet mindenhova is. Júj! Mi van, botika? Piu! Majd nézd vissza, majd nézd meg a videót, nem tudom kiszedni. Nem. Úgyis elküldöd nekem, majd megvétem. Nem vagyok valami építőmester amúgy. Jó, és egy botos halt. Egy gyerek halt. Ó, is röhögösd az. Ki is röhögtem, nem vagyok toxik amúgy. Miért is jó, én találkozom. Egy ugyanolyan fegyvert, amit megvettem goldért. Megvan? Ugye Roli, hogy én nem vagyok toxik. Jó, ott vagy nincs Mati. Miért kéne Mati? Kivel fájtolsz, vagy mivel? Andival. Ja, látom már. Megvan. Itt van még egy is szerintem. Haltak.
Kezdjük el leszedni a botot amúgy. 3. Várj, 3-ra kezdjük el. 3, 2, 1. Úgy így kell amúgy. Hát ez nem lesz gyors, ez nem lesz basszus. Ez nem bírok beszélni, bocsánat. Na, tudod, hogy van? Na. Ki gyerek. Tudom. Én nem félek tőle, én levadászom. Várjál, ne vedd meg! Úgy látom. Bocsánat. Nem vagyok toxic. A Repair Torch azért nagyon jó, mert érted. Azért nagyon jó, mert érted. Hallod, itt van a társa a kocsiba. Fassa. Jó, hát. Nice gyerekek, nice. Még egy nap. Komoly. Tudom. No cola. Ne, kirak. Fáj a szemem. Vigyázz, már jön egy kocsi. Nem, itt van egy kocsi. Itt van, vigyázz! Hát csüljönget, te berakom ide elé, az jó napot. Hol van? Itt van. I am veszélyes hinata. Én meg sincs tudatja. 21. Egy. Az campel az autóra. Fullogos a gyerek. Szedd már le. Ad. Jó. Szép. Gyűjtörögyi gyerekek, gyűjtörögyi. Gyönyörű. Amúgy nem kempelt a kocsira, a társáért jött. Akkor sem. Sokat nem érem menni. Na, még itt van valaki. Én nem szedem ki eddig a kocsit, amíg vannak. Lökje meg! Jó, még egy nap. Van a... Hű, ez ezen az akkomban miért, de nem. És felejtettem. Imádom ezzel a rögös, de nem mindenkit letek. Jó, leboxoltam. Szedem a kocsit. Az jó. Hinata Hyuga. Úristen, milyen atomcombja van. Olyan jó kis csirke combja van. Valahogy. Van te semmi, bocsánat. Hova? Menjünk már a másik bosszra enyémre. Júj! Látod, Hinata még vezetni is tud. Bocsánat. Eskü véletlen volt, túl közel kerültél az aurámhoz. Bocs, túl közel kerültél a csakráimhoz. Jaj! Amúgy föl sem néz, hogy merre lehetnek. Na, odaérünk, azt nincs ott semmi. Akkor begajolok. Én ezt így terveztem, nézd meg! Itt van, itt a bot. Ja, látom. Itt van ott. Speciális. Csak túrom. Most a kis át, csak túrom. Szállj. Én kiszálltam. Az a baj, hogy én kellek a legtöbb bossnak. Halt. Jaj! Jaj, itt van egy gyerek! Ja, nem. De itt a gyerek. Nem.
Nincs itt. De itt gyerek. De! Akkor mi loptam ki az SMG-met? Egy nok. Tökre beolvadt a többiekhez. 6. Szép. Profi munka. Már 10 perc, majd megvágom. Akartok második reklamon? Akartok amúgy második? Nem, most mondom, nézzük. Na mindig. A buszt ugye nem lőttük meg. Nem. De soha egy buszunk. Csak egy pici. Az szép. Hol a tudom? Én inkább jövök a másikkal, a boss autóval, mert van. Nem Skybase-elünk? Ne. Hát, mondjuk hát. Volt buszunk. Jó. Fél, van egy Itt van buszunk. hallod, van egy buszunk, meg van egy ilyen kocsi is. Megpróbálom felvinni őket. Ó, nem tudjuk fel, nem tudom. De van repair forge-od? Nincs. Miért lenne? Csak láttam. Nem. Akkor nem éri meg. Pókember! Pókember kurvára tolja neki amúgy. Egy nok. Pókember nem tolja. Csúj! Látnák a nézők az én szemszögömből, hallod? Ketté állna a válluk is. Pókember nem tolja. Ez pixel gép. Az milyen headit. Csúj! Milyen headit kapott. Csúha! Szerintem Mit kezdjük így el. keverünk, Pati? Szerintem kezdjük el Mit amúgy. Berbi? Hallod? Én itt elkezdem. Matus, De nincs matus. normális messzire lövősöm. Na most az nem kell. Megoldjuk. Kezd már fával. Minden, hallod, én minden Matiból fullon vagyok, szóval mondjuk mehet. Én is. Hallod, a nézők látták volna az én szememből. Ketté állt volna a fülük, lábuk, heréjük. Nem kell nekem sniperni, azért is profi vagyok. Épp is tovább. Épp is tovább. Épp is tovább. És viszem fel. Igen. Ja. Nagyon könnyű felvinni a buszt. Nem damage-eltem, azt easy. Csak építsd. Ez majd, amúgy építsd majd valahol hogy szállok le? Ja, tudom, hogy szállok le. Megpróbálom, Max visszajött kézzel. Valaki azt látja, hogy Skybase, meg azt látja, hogy fent van egy busz. Szerintem inkább békén hagy. Vagy azt gondolja, hogy komplet hülyék vagyunk. Nem úgy lehet. No, ugye nem minket lőnek. Várj, állj meg. Olyan jól nézni amúgy a fajtokat. Nézd. 30. Nézd hátra. Nézd hátra. Így szálltam ki. Szerintem, hogy én majd nem tudom, építs duplán, vagy faszom tudja. Egyet nem bírok eltalálni. Ott vannak lent. Faszom. Én le akarom őket vadászni. 21. Nem kalattunk. Hallod, engem izébe, gitárba meglőttek. Hagyjuk ezt a Skybase-t, én nem. Én tudom tovább, nyomjuk. Jó. Küldessük. Amúgy egy néző, hogyha ért hozzá, mondja már meg, hogy gitárba hogy lőtt meg engem. Lehet olyat, én hülye vagyok hozzá. Lehetne. Hogy megyünk tovább buszon? Csak. Tökéletes. Megoldjuk. Jó, te Skybase-zel, hogyha akarsz, én inkább nem. Nem kockáztatom meg, hogy felérjek odáig. Inkább ráugrok ezekre a lootokra. Hol lett egy heavy? Hol lett egy heavy nem? Én veszélyes hínata vagyok, engem nem bírnak kilőni. Nem tudom, előbb kilőttek a gitárból, na nem beszélünk. Az direkt volt amúgy. Ez direkt volt, teljesen direkt. Ezt így terveztem. Jön a kör, azt viszont vinnem a buszt.
Szerintem egyedül már nem éri meg skiblazolni. Tudod, mint a gitár helyére hozok egy kis killt, és feljövök hozzá. Mit szólsz? Gyere már, Csak először levadászom ezeket, ha itt vannak. mindig jó skybízelni, tudod. Hogy volt ennyi volt? Neked van 3 killed, nekem meg van 11 killem. De ez ilyen tipikus, és csak ilyen Roland Andor játék. Nem? Ja, De úgy, ugye, a duo az így duo, az egyiknek van 122 killje, a másiknak meg van 2 killje. most nézek le amúgy. Lehet nekem valaki. Jövök fel, nyugi. Már nem félsőtől 60. Hú, 3!